Sziasztok! Ma egy olyan dologról szeretnék beszélni, ami mindennapos és minden korosztályt érint. Ez a kritizálás, a sértegetés, a beszólás és társai. Nekünk felnőtteknek ugye az a dolgunk, hogy a gyerekeket tiszteletre tanítsuk, megbecsülésre. Hogy fogadják el egymást úgy, ahogy vannak és amilyenek. Sajnos ezt mi felnőttek nem tesszük meg. Kritizáljuk egymást, beszólunk egymásnak, ha van sapkád az a baj, ha nincs sapkád az a baj. De ha mi ezt így csináljuk, akkor hogy várjuk el a gyerekektől, hogy ők ezt megtegyék? Nem várhatjuk el. Technológia fejlett, ők is fent vannak különböző platformon, és igenis látják és olvassák, hogy mi hogy bánunk egymással. Hogy folyamatosan sértegetjük egymást, beszólunk egymásnak, utáltatjuk egymást, szítjuk egymás ellen az embereket, és ez így nem jó. És ezt azt hiszik a gyerekek, hogy ez így normális. Nem, nekik meg kéne tanulni azt, hogy nem, ez így nincs jól. Mindenki különböző, nem vagyunk egyformák, és ettől színesebb a világ, és ettől szebb, hogy nem vagyunk egyformák. Most képzeljétek el, ha egyformánk lennénk. Hát nem, nagyon unalmas lenne. Ezt meg kell tanulniuk a gyerekeknek, de elsősorban ezt nekünk kell megtanulni, békében élni egymás mellett, és hogyha ezt mi megtanuljuk, ezt tovább tudjuk adni a gyerekeknek. És ez így sokkal jobb lesz, higgyétek el nekem. Sok videónál látom, hogy bántjátok egymást, beszóltok egymásnak, a másik vagy nevet rajta, viccnek fogja fel, vagy lehet így leplezi azt, hogy fáj neki, vagy a másik sír, vagy nem tudom. Próbáljuk meg ezt mi felnőttek így rendbehozni a dolgokat, tisztelettel bánni egymással, és akkor ez fog működni a további generációnak is. Amúgy ott fent a Debra kiskutyánk, ő volt az első boxerünk, sajnos már nincsen közöttünk. Na, ennyit akartam erről a témáról. Köszönöm szépen, hogyha ezt végighallgattad, és végignézted. Kívánok további szép estét nektek, majd még jelentkezem. Sziasztok!